Sziasztok, kedves követőim! Mit fogok most mondani? Hát üdvözöllek titeket újra itt a Beauty csatornámon, és mivel tudom, hogy minden érdekel titeket, még egy ilyen kis mini vásárlás is, mint a múltkor a DM-be, úgyhogy arra gondoltam, hogy most elviszlek titeket magammal a Rossmannba, és nézzük meg, hogy ott mit sikerül zsákmányolnom. Vannak ötleteim, ilyen kis ajándék ötletek, de majd meglátjuk, hogy mit sikerül, úgyhogy tartsatok velem. Sziasztok! Érkeztem ide, jövök, de bent szerintem nem fogok videózni, úgyhogy találkozunk otthon. Sziasztok! Nos, röpke fél óra alatt meg is vagyok a szerzeményekkel, viszont hát ez nem lett egy mini haul, mert ugyanis én hát elég nagy ajándék bevásárlást is csináltam. Nézzétek, itt vannak mögöttem a szatyrok. Úgyhogy most, aki nézi a videót, most előre szólok, ha te a barátom barátnőm vagy, tanítványom vagy, és rokonom vagy, nagyon kérlek, most ezt kapcsold ki a saját érdekedbe, ugyanis valamelyik szerzemény valószínűleg a te karácsonyi ajándékod lesz, úgyhogy nagyon megkérem minden kedvesemnek a figyelmét, felhívom rá a figyelmét, hogy ne nézze meg ezt a videót. Jó? Legyen már meglepetés. Köszönöm a figyelmet! Nos, itt van minden az asztalon, amit zsákmányoltam. Ebben a szatyorban van egyedül olyan, amit nem a Rossmannban vettem, de kapcsolódik az ilyen kis karácsonyi ajándékokhoz, úgyhogy lássuk is, nézzük meg, hogy mik ezek. Először is, aki nem látta az előző videót, ott a DM holban már mutatom ezeket a kis ajándék ötleteket, és már össze is állítottam, nézzétek meg, ilyen kis pesztcukorka, kis csoki Mikulás, kis ilyen tapadóbigyóka, és akkor ugye itt vannak a, hát ugye az én általam teljesen, hát hozzám kapcsolódó kis ajándékok, most én meg is mutatom, tehát ez a violin kulcs, ami hangjeggyel van most így összepárosítva, összeforrasztva, és a kis angyalka. Ugye, és ez fel van fűzve egy ilyen ezüst szalagra, oda hátra be van fűzve, és akkor ez így egy ilyen kis ajándék, egyébként ez az egyik kicsinek a kis ajándéka. Lesz hozzá mesekönyv is. Az én csodálatos Marikám, aki jár hozzám énekelni, és mindenféle gyerekműsorokat adnak elő, illetve hát ő ad elő, bábozik, mesél, mindenféle énekek vannak. Egyébként ő az én drága Marikám, fogadott rokon már egyébként. Úgyhogy ezek a mesekönyvek, ezeket ő hozta nekem, ezek most teljesen újak, úgyhogy a kicsik kapnak még mesekönyvet is. És így néznek ki egyébként így felfűzve. Ezek a kis cuki angyalkák, a violinkulcssal, hangjeggyel. És ugye vannak olyan növendékeim, akik már kaptak tőlem angyalkát, úgyhogy ők idén egy részük ilyen kis cuki fa hóember díszt fognak kapni. Föl lehet egyébként ezeket akasztani a fára. Egyébként ott vannak még a fonalak is, meg mindenféle szalag, mert még csak most kezdtem el őket ugye fűzögetni. És hát vettem egy csomó ilyen csoki, meg gumicukor, hát gyerekek, szóval azért ez elengedhetetlen, ha gyerekekről van szó, barátaim gyerekeinek is, szóval itt van egy csomó minden, úgyhogy így ennyit a gyerekek ajándékáról egyelőre. És a Rossmannba vettem 9 forint per darab áron ilyen cuki Mikulás csomagot, úgyhogy a növendékeimnek ebbe, ezekbe fogom belerakni a kis ajándékait. Nos, itt vagyok én is, láthattok, bár ma nem vagyok egy olyan nagyon épületes látvány, kicsi zilált vagyok, és egyébként most lesz majd a hajfestős hétvége, meg stb. De most tekintsünk el ettől, mert mutatom a szerzeményeket tovább. Arra gondoltam, hogy a legeslegvégére hagyom azt, amit végül is így magunknak vettem, úgyhogy folytassuk így az ajándékok sorozatát. És hát ugye nem maradhatnak ki a macskák sem, és ugyanazt nem szoktam így mondani, hogy most hány barátomnak, hány ismerősömnek van mindenféle kisállata, de az egyik legjobb barátnőméknél most lett kis cica, és hát természetesen nem csak ő fognak ajándékot kapni, hanem a kis cica is.
Úgyhogy én neki vettem egy ilyen Leberwurstot. Ez egy ilyen macska pástétom. Ez egy tipikusan ilyen rosszmannos ez a Winston. Hát remélem fog neki ízleni. Azt írja, hogy taurin van benne, és petrezselyem. Úgyhogy most meg is nézem, mindenféle máj származék és hús adalék, hát szóval biztos, hogy nem egy olyan prémium cucc, de mivel ilyen kis pici 75 grammos, és ez a kis cica most így mindent teszik és minden érdekli, ezért gondoltam, hogy ő ezt megkapja, illetve kap ilyen kis juti falatot is, ami lazacos cucc, ugyanez a Winston, úgyhogy ezt kapja a kis cica. És az én cicáim is kapnak természetesen ajándékot, mert hát az nem lehet, csak ide húzok egy széket, és most erre fogom gyűjteni azokat, amiket már mutattam, hogy itt ne legyen kavarodás. Az én cicáim is kapnak cica kolbászt, mind a kettő, két fajtát, az egyik az csirkés kacsás, a másik pedig májas és szárnyas verzió, ez ilyen 10-es csomagolás, nagyon szeretik, úgyhogy az egyik a Stilóé, a másik a Dollié, és próbából fognak kapni, mert ilyet még nem vettem, ezt a lecsát excellence, most a lecsát az egy nagyon-nagyon jó táp, ez egy prémium táp, és én ebből a lecsátból különben szoktam nekik venni néha, kérem, hogy keverjen abból is szárazat. És most így próbából kapnak egy tonhalasat és egy kacsásat. Egyébként érzem benne, hogy annyira sűrű tömény cucc van benne, szóval tele van hússal. Egyébként 100 grammos, hát ilyen 250 forint volt egy, úgyhogy elég drága. De egyet-egyet kapnak, úgyhogy ez lesz az én cicáimnak a karácsonyi ajándéka. Haladjunk sorban tovább. Találtam egy, ja, azt még el kell mondjam, hogy nagyon-nagyon jó kis összeállított csomagok vannak most a Rossmannban, és nagyon-nagyon jó árban. Természetesen ünnepek után, ez borzasztó, ez így szétáll a hajam. Bocsánat. És kihasználom még, hogy ennyire hossza a körmöm, szóval ebben fésülködök. Jó. Szóval, ünnepek után úgyis mindig le lesznek akciózva ezek a csomagok. Igazából olyan klasszikus beauty összeállított ajándékcsomagot nem vettem. Viszont például vettem egy ilyen téli varázs tea válogatást. Természetesen nem fogom megmondani egyiknél sem, hogy kinek veszem, de célzottan mindenkinek már megvan, tehát gondolatból, hogy ki mit kap. Úgyhogy ez egy szilvafahéjas, fekete ribizli, narancsfahé, almafahé, rumosmegy és eper rebarbara válogatás. Én szerintem ez egy nagyon-nagyon szép kis ajándék, nagyon kis exkluzív herbária. Ez egy nagyon-nagyon jó termékcsalád, én már vásároltam tőlük teát is, mindenféle ilyen termékeket, úgyhogy ezt vettem. És amit még vettem, ami most hirtelen így a szemem, igen, maradjunk ezeknél a csomagoknál, illetve most az ilyen összeállított dolgoknál. Nagyon-nagyon jó árba volt, és ezt kifejezetten nagyon ajánlom nektek. Tudjátok, hogy én imádom a Yamuna szappanokat, és ezek ilyen mini kiadások. Na most egy ilyen nagy szappan a Yamunánál olyan 4-500 forint. Én mindig glamour napokon szoktam vásárolni, amikor le vannak akciózva mondjuk ilyen 40%-kal, és akkor mondjuk vesd össze, stb. Stb. Tehát én átlagban mondjuk ilyen 300 forintért tudod megvenni. Na most ez ugye egy ilyen kis kiszerelés, ez egy ilyen 33 grammos, egyébként levendula, nézem, mandula magos, hát itt a hátán rajta van, narancsfahéjas, olivás, körömvirágos, ezek vannak, 1, 2, 3, 4, 5 darab, na most én ezt azt fogom csinálni, hogy valószínűleg én nem fogom ezt így egybe tartani, ez 1000 forint volt. Na most, ha megszámoljátok, most elosztjuk ötet, tehát 200 forint egy darab. Még így is olcsóbb, mint mikor le van ugye akciózva, jó, hogy az egy nagyobb kiszerelés, de higgyétek el, mind illatában, mind hosszantartóságában, szóval ez nagyon megéri. Úgyhogy én ebből vettem kettőt, és ilyen kis ajándékcsomagokba én ezt így el fogom szórni, el fogom dugdosgatni, lehet, hogy van, aki kettőt fog kapni, de mindenféleképpen
Én ezeket az összeállított csomagokat, én ezeket szét fogom szedni, és meg is mutatom egyébként. Sikerült szétbontanom. Szóval, nézzétek meg, mondjuk kivesztek két ilyen szappant, hozzáraktok egy ilyen kis, mit tudom én, pici parfümöt, egy csokit hozzá, és már meg is van egy ajándék. Úgyhogy szerintem ez állati jó ötlet, én javaslom nektek. Egyébként saját felhasználásra is amúgy is nagyon megéri. Nekem van még itt a fiókban nagy, tehát a normál grammos kiszerelés, de én azt gondolom, hogy ezek ajándékba fognak menni, úgyhogy még egy szappant vettem, viszont ezt nem bírtam ki. Ez egy Fiorinda, ez egy igazi olasz, isteni illatú szappan, és ezt egy kisfiúnak vettem igazából ajándékba. Ez tulajdonképpen hát egy olyan drágább árkategória, mondjuk én 1000 forint. De olyan finom illata van, és annyira különleges, és nézzétek meg, hogy ilyen kis mézes kalácsok vannak rajta. De nekem állatira tetszett. Ez egy növényi szappan, azt írja, hogy a Florinda szappanok kiválóan használhatók a mindennapi tisztálkodásra. A szappan alapja régi olasz hagyományok szerint növényi összetevőkből készül, illatkompozíciók széles választékának és a színezékmentes formulának köszönhetően kiváló ruhaszekrény illatosítására is. Úgyhogy akár nem is kell ezt felhasználni, beteszi a kis fiókjába, a kis pólói közé. Hát szerintem nagyon-nagyon fog neki örülni, és annyira kis különleges, nézzétek meg. Vannak nekem ugye kamasz növendékeim is, akiknek nem feltétlenül az angyalka, bár egyébként nagyon örülnek nekik ezeknek mindig, de nem feltétlenül csak az angyalka, amit én nekik szánok, illetve valószínűleg ők nem is angyalkát fognak kapni, hanem ugye azt a kis kézműves fa kis hóembert, és vettem ilyen izana ajakápolókat. Na most egyébként ezek állati jó termékek, vettem egy ilyen klasszikot, őt egy fiú növendékemnek vettem, és itt van rózsás, itt van olivás, van egy, ez a Johannesbel, soha nem tudom, fekete ribizli, igen. Van egy ilyen, vagy szedres, igen, ez egy szedres, és van még egy mézes. Úgyhogy ezeket körülbelül ilyen 200 forintra volt leakciózva. Na most őket összerakom a kis Mikulás szatyorba, bedobok mellé egy-két szaloncukrot, kapják azt a kis fellógatható hangjegyet a kis Mikulás figurával, és szerintem nagyon-nagyon boldogok lesznek, úgyhogy ez is egy ajándékcsoport, egy célcsoport. Hogy maradjunk a gyerekeknél, az egyik barátnőmnek, és hát remélem, hogy én megkértem mindenkit nyomatékosan, akik nézik a videómat, és kapnak ajándékot. Tehát, hogy ezt a videót ne nézzék meg, de ha mégiscsak arra vetemettél most, hogy nézed a videót, légy szíves, kapcsold ki. Köszönöm! Szóval, az egyik kislány fog kapni egy ilyen nagyon-nagyon cuki habfürdőt. Ez egy ilyen kis polip figura. Nem tudom elolvasni, mert annyira sötét. Ha esetleg, hát ti sem fogtok látni ebből semmit, de ez egy ilyen nagyon-nagyon jó pofa kis tusfürdő, habfürdő. Úgyhogy, és megkaptam is egy ilyen kis tippet, hogy mi az, amiket nagyon szeret. És még azt is megtudtam, hogy az ilyen fürdősókat, úgyhogy itt van egy ilyen hercegnős Magic fürdőgyöngyök. Hát nem tudom, hogy lehet, hogy ő tud valami extrát is, lehet, hogy így pattog, nem tudom, de minden esetre nagyon-nagyon jól néz ki, eper illatos, az egyik ő, a másik pedig, mindjárt mondom, hát ő nem eper illat, hanem Nem tudom megmondani, de szerintem nem is olyan lényeges. Mindenképpen bőrbarát összetevői vannak, úgyhogy ez nekem nagyon fontos volt, és semmi olyat nem akartam gyereknek venni, ami esetleg irritálhatja. Most azért közben nézem tovább, de nem látom. Minden esetre ennyi, hogy ilyen fürdőgyöngyök, imádnak fürödni, úgyhogy bedobálják, megszínezi ez a
habfürdőt, illetve hát a fürdővizet megszínezi, lehet, hogy még pezsegni is fog. Itt van még ilyen kis hülyeség is, és még vettem, ez is egy ilyen nagyon-nagyon finom tusoló hab, aminek ilyen citrusos, mandulás, narancsos, vaníliás illata van, úgyhogy ez is még ehhez a kis csomaghoz fog tartozni. Amúgy is egyébként ezeket a tusolóhabokat én is nagyon szeretem, egy időben vettem. Én a dabosakat vettem, aztán úgy leálltam erről, de mindenképpen nagyon-nagyon klassznak tartom, és nagyon kis csajos. Az előbb már említettem, hogy ugye Cica jött oda abba a családba, úgyhogy így a gazdinak, hogy ne csak a gyerekek meg a macska kapjon, a gazdi kap egy ilyen nagyon aranyos kis felakasztható táskadíszt, ugye itt van a beakasztója, egyébként kulcstartónak is lehet, de nekem is vannak ilyenek, ilyen táskadíszt, és azért feketét vettem, mert szerintem ez ilyen elegáns, úgyhogy csomó ilyet láttam, nagyon-nagyon tetszenek, jó pofák, és az előbb még kihagytam a leges-leges legkisebbek közül, az egyik kis szerelmem, akit tanítok, nagyon gyönyörű kis hosszú haja van, úgyhogy ő kap tőlem még egy ilyen babás, nagyon aranyos, ilyen kis csicsattot, nézzétek meg. Ez is ilyen 200 forint volt, szóval nem egy összeg, és ő nagyon-nagyon fog örülni, a kis csodálatos, kis hercegnős kis hajába bele tudja rakni. Most jöjjenek egy kicsit ilyen komolyabb, úgymond összeállítottabb csomagok, ami nekem nagyon-nagyon tetszett. Ez a Natur Spiritnek az ajándékcsomaga, aloe vera tartalmú krém és gyümölcs illatú fürdőbomba. Ezek nagyon-nagyon jók, szerintem nagyon-nagyon szép, nagyon-nagyon kis exkluzív, úgyhogy ő neki is van gazdája. A másik ilyen összeállított kis csomag, amit hát szerintem biztos, hogy az anyósom fog kapni, mert imádja az ilyen dolgokat, imádja a kis illatokat, meg az ilyen krémezkedést. Úgyhogy nagyon-nagyon tetszett, mindenből kipróbáltam a tesztet. Ő ezt az Ecstasy nevű parfümöt és a hozzávaló krémet fogja kapni. Ő egy kézkrém, illetve body krém, ami tetszik, egy 85 ml-es, és egy 30 ml-es parfüm, nagyon-nagyon finom, ilyen könnyű, gyümölcsös illat, úgyhogy, és nagyon-nagyon tetszik az egész csomagolás, nagyon exkluzív, fölraksz rá egy kis szalagot, ráraksz egy kis kártyát, és ennyi, és be is van fejezve, szóval szerintem ez egy nagyon-nagyon jó árba lévő, nagyon jó kis ajándék. Itt van egy másik, nagyon kis exkluzív, és most nem mondjátok, hogy elkezdenek fúrni. Most ez komoly. Bízunk benne, hogy ezek csak ilyen rövid ideig tartó fúrások, úgyhogy egy kicsit pörgetem. Nem fogom abbahagyni, mert muszáj befejeznem ezt a videót, úgyhogy próbáljátok most így kikapcsolni a háttérzajt, nem tudok mit csinálni. Szóval, ez egy nagyon-nagyon finom illatú kis parfüm, és nagyon-nagyon tetszett a csomagolása. Igazság szerint most ezt nem bírom, most ez komolyan. Mein Gott! Szóval, CTHRU. Én nem ismerem ezt a parfümöt, de azt írja, hogy ez egy new, tehát ez egy új készítmény, ez egy új konstelláció, egy új illat. Egy Eau de Toilette 50 ml-es. Úgyhogy Harmony Bliss nevet viseli. Én mindent ide folyogattam mind a két kezemre. Ez egy nagyon-nagyon könnyed, finom illat, úgyhogy neki is megvan a gazdája. És éljen a fúrás! Képzeljétek el, voltak ilyen kis pici mini illatok, és nekem ezek borzasztóan tetszettek, és megfordítom úgy, hogy lássátok így egybe őket. Szóval ők lennének azok, a szélső, illetve ez a kék, ezek férfi illatok, ez meg a másik szélső női. Na most megfordítom, hogy inkább jobban egyértelmű legyen. Tehát a két középső fiú illat, a két szélső női. És ezek 15 milli, 15, igen, mindegyik 15 millis. Nagyon-nagyon kis finom illat mindegyik. Na most nincsenek ezek csomag, tehát nincsenek lezárva fóliával. Meg tudom nektek mutatni, hogy ilyen kis nagyon aranyos, ennek olyan a kis
tehát látjátok, ennek nem kupakja van, hanem ez így záródik. Nagyon-nagyon finom illatok, mindegyik, és nagyon, nekem nagyon tetszenek, hogy ilyen kis mini üvegben is ilyen kis klassz dolgokat lehet kapni, ami, tehát nem feltétlenül ugye mindig ez a 30 meg az 50 ml is jön be, mindegyike ilyen kis pici záró fejjel záródik, egyébként le vannak, tehát originál ott vannak is tapasz rajta, és nagyon finom illatok, és szerintem állati jól néznek ki, én ezt most láttam először, és képzeljétek el, hogy ilyen 4-500 forintos árban vannak, úgyhogy fiúnak, illetve nőnek, tehát mindegyiknek megvan már most a gazdája, úgyhogy szerintem ez nagyon-nagyon kis jópofa ajándék. Egyfajta kis része az ajándéknak, aki tényleg szereti az ilyen kozmetikumokat, mert én például nagyon örülnék neki, hogyha mondjuk valakitől kapnék egy ilyen parfümöt. Úgyhogy hajrá gyerekek, nézzétek meg, sokkal olcsóbb, mint hogyha vennétek egy 30 milliset, egyébként azok is baromira le voltak árazva, 2-3 ezer forintra olyanok, amik ilyen 6-7 ezer forintok. Úgyhogy meg is mutatom, hogy végül is vettem magamnak is egyet. És bár azt mondtam, hogy a végén mutatom meg, amit kvázi így magunknak vettem, de hát ez szorosan ide kapcsolódik a parfümökhöz, és képzeljétek el, hogy az én egyetemista éveimbe jött be ez a Gabriela Sabatini, ez a típusú illata. Ennek nem tudom, hogy van-e külön elnevezése, de ez volt a Gabriela Sabatini, ugye, hát nem tudom, aki annyira fiatal is nézett csatornámat, lehet, hogy nem tudja, hogy ő egy nagyon-nagyon híres és nagyon-nagyon sikeres teniszező csaj. Hát most már ilyen velem egykorú, sőt, még talán idősebb is, tehát egy 40 valamennyi, de amikor bejött ugye, és nagy bombaként robbant a siker, és hát ő egy nagyon-nagyon dekoratív és nagyon gyönyörű nő volt. Nem tudom most, hogy néz ki, de hát akkor világszám volt. Nem csak a teniszezése, hanem a kinézete is, és kidobtak mindenféle kozmetikumot. És ez volt az egyik, és képzeljétek el, hogy én nekem igazából soha nem volt arra pénzem, hogy én akkor ezt megvegyem. És ahányszor bementem a DM-be, annyira emlékszem, zeneakadémiára jártam, ugye ének szakra, meg opera szakra, és akkor ott a Király utcában mindig mentem a Rossmannba, vagy egy kicsit tovább a másik irányba a DM-be, és mindig fújkodtam magamra, imádtam ezt az illatot. Nekem ez az illat visszahozza ezeket az egyetemista éveimet, de soha nem volt annyi pénzem, hogy én ezt megvehessem, és hát nem gondoltam volna, hogy 20 év után, körülbelül 20 éve végeztem, igen, most már lassan, hát igen, 19 éves a diplomám, hú. Szóval, ugye meg 2000-ben diplomáztam, és én most ezt megvettem, és ez le is volt árazva, aztán 2300 forintra, meg ilyen 6000 forint körül, 5-6000 forint szokott lenni, úgyhogy azt mondtam, hogy oké, ez most nekem karácsonyi ajándék, visszahozta ez a nosztalgikus illat, körbelengett, előjöttek ezek az évek, ez a boldog, felhőtlen, önfelett diák éveim, úgyhogy én ennek most nagyon-nagyon örülök. És még tovább vissza az ajándékokhoz, hát szerintem nagyon-nagyon kis exkluzív dolgot választottam, és szerintem ez egy újdonság, mert én ezt még nem is ismertem, az Izanának ez a Blütenkraft, tehát ez egy igazán intenzív virág illatú, vagy virág kivonatot, de nem tudom, ugye megnézem, tiare blüte und kókoszvászer, tehát kókuszvizet, és a tiare, az nem tudom milyen virág. Milyen virág az a tiare? Hát ezt most meg kell néznem. Néztem gyorsan ezt a tiare virágot, most már tudom ez melyik, ilyen kis fehér, gyönyörű kis szirmai vannak, és sárga belül, de lehet, hogy befogok a videó végén a tiaré virágról külön egy fotót, hogy lássátok, de minden esetre különben így néz ki. És vettem egy intenzív sampon, illetve egy intenzív balzsamot. És ez új, mind a kettő, iszonyatosan finom illata van, tehát legszebben esküszöm megtartanám magamnak, de ezt is ajándékba vettem, úgyhogy hát borzasztóan jól néz ki szerintem, és nagyon-nagyon kis exkluzív. Azzal együtt, hogy Izana. Mert azt tudni kell, hogy ugye az Izana a Rossmann saját márkás terméke, és úgy általában olcsóbbak is a termékek. Ez teljesen a Balea-nak a DMS megfelelője. Ugye az Izana és a Balea. Én
Na, sokszor mondtam, hogy Rossmann vs. DM, hát akkor sokkal-sokkal inkább Rossmann. De mivel nekem a DM közelebb van, ezért sokkal kevésbé tudom a Rossmannos vásárlásaimat gyakran intézni, mint mondjuk egy DM eset, amikor csak kiugrom és ott vagyok. De nézzétek ezeket meg, nagyon-nagyon jók, nagyon-nagyon finom illatúak, és nagyon jókat ír róla. Úgyhogy szilikonfrei, tehát szilikonmentes, vegán, na, ennyit erről. Itt van még egy ajándék, még egy nagyon-nagyon tusolni, fürödni szerető barátbarátnő. Direkt nem mondom, hogy ki, mindegy, valakinek. Úgyhogy a Ziajának a narancsvajas krémes tusológéjét megvettem. Ez is egyébként egy isteni illat, szóval... Ja, Istenem! Tényleg egyszerűen így bele kell hűlni ezekbe az illatokba, úgyhogy ő is egy ajándék. És tulajdonképpen megérkeztünk végre, vagy hát nem végre, egyébként remélem, hogy tetszett nektek, amiket így gondoltam ajándéknak, nem tudom, majd így írjátok meg, hogy szerintetek jókat vettem-e, vagy örülnétek-e, hogyha ti kapnátok ilyesmit. De most akkor megmutatom, amiket magamnak vettem. Vettem először is, most rá vagyok kattam a teljesen az ilyen piros dolgokra. Vettem egy, ez egy új gél, az Essence-től, Shine gél, és még hozzá egyébként, hát nem tudom, hogy van-e valami száma, nem tudom, mindegy, egy ilyen nagyon-nagyon piros körömlak, ez egy géllak, és vettem a Lovely-tól egy ilyen 3D-s alap, illetve fedő lakot, ezek nekem nagyon beváltak, az Essence körömlakok is nagyon beváltak, és a Rival de Lupiantól vettem egy ilyen, hát egy ilyen gyümölcsös illatú, argánolajos körömlak lemosót. Azt most nem tudom, hogy ez acetonmentes, nem acetonmentes, de én nem is nagyon szeretem az ilyen, de végül is rá van írva, jó, mindegy. Szóval körömlak eltávolító, acetonmentes, gyümölcsillatú argánolajjal. Én nem szoktam igazából ezt így behatárolni, hogy csak kizárólag acetonmentes, vagy csak kizárólag acetonos körömlakot veszek. Ahogy esik, úgy puffan, úgyhogy most ez jött velem, mert ez volt leakciózva, ennyi. Vettem még egy baba hintőport, én nagyon szeretem az ilyen hintőporokat, bőrnyugtató, bőrregeneráló, és ez is nagyon le volt árazva ilyen 200 forintra, úgyhogy ezt a szirén kamillás kis baba hintőporát vettem meg, és vettem még két dezodort is, az egyik nem az enyém, természetesen egy 72 órás Adidas, nagyon szeretem az Adidas dezodorokat, egyébként magamnak is szoktam venni, és magamnak megint vettem ezt a 0% alumínium tartalmú, allergia, mindenféle mentes, soft and gentle, én ezt már ajánlottam nektek, elfogytak videóba is mutattam, nagyon jó az illata, nem izzadsz, tehát tényleg szuper tartós, úgyhogy ez a két dezodor jött velem. Erről is már beszámoltam nektek, hogy utálok hajat mosni. És mivel tényleg egyre hosszabb is a hajam, iszonyatosan sok hajam van a hajtömeg, egyáltalán a hajszárítás, akkor kiszárítani. Ha nem szárítom ki, akkor kivasalni. Ha nem vasalom ki, akkor becsavarni. Ha nem csavarom be, akkor így összekötni. Na jó, szóval nekem ez a hajmosás mindig egy időigényes plusz teher, és igazából kiszoktam húzni, ameddig csak lehet, és ilyen száraz samponokkal, mint az Isanának, ez az egyik kedvenc száraz samponom, ez az Alle Haartippen, tehát az összes Haartipp, az összes haj, hogy mondják ezt magyarul, mindenféle hajtípusra ajánlott, nagyon-nagyon jó, 4 az 1-ben, száraz sampon, textúrát növelő, kondicionáló, UV filterszűrő hatású, és ráadásul még azt mondja, hogy tisztító effektet is tartalmaz. Most nem tudom, hogy tulajdonképpen ezek a száraz samponok nem tisztítanak, de valamilyen szinten egy-két napig ki tudott tolni a hajmosás. Úgyhogy megvettem az Isanát, és megvettem most, mert le volt szállítva a Batistnak. Ez az szerintem a valaha volt legjobb száraz samponom. Egyszer ígértem, hogy csinálok egy ilyen száraz sampon kiértékelő videót, végülis azóta se csináltam meg.
De hát már én kipróbáltam a lánkherméjtjét, az izanát, a baleát, a szájózt, a schwarzkopfot, a bátisztot, szóval tényleg rengeteg-rengeteg félét, és ez most itt, most nagy plénum előtt kijelentem, hogy nekem, ami a legjobban bevált, az ő. Úgyhogy ő jött velem, nem állítom le a felvételt, mert már csak három dolog van, jött velem egy ilyen nagy kiszerelésű izana borotvahab Ferinek, úgyhogy ő külön kérte, hogy ez legyen, és azon kívül, ami nekem nagyon fontos, és most elfogyott, már úgy tudtam ma is reggel lemosni az arcomat, hogy felhigítottam, vettem ezt a mixát, én nagyon-nagyon hiszek ebbe, én nagyon szeretem, imádom ezt a mixa habzó arclemosógélt, a legbrutálabb szemfestéket is lemossa, meg tényleg megbirkózik a legdurvább dárkos szemfestékkel is, és még lehozza a lemoshatatlan száj dolgokat is, tehát a rúzsokat, a matraszháradó, az ilyen-olyan szájkontúrceruzák, az ilyen vízálló szájkontúrceruzák, szóval őt tényleg nagyon ajánlom, és nagyon finom a bőrnek, nem irritálja, stb. És ha már arctisztításnál tartottunk, az utolsó, ami végül is ez egy teszt. Mert én ezt még soha nem vettem, a Nivea-nak ezt az ilyen olajos, rózsavizes, micellás vizét. Most az utóbbi időben tényleg azt éreztem, hogy egy kicsit így a szememet, ahogy így lemosom, egy kicsit csípi, illetve picit szárítják azok a micellás vizek. Most ugye én ezt a Garnier-es búza kivonatos zöld termékeket használom, és egy kicsit úgy nem volt jó a szememnek, úgyhogy most kíváncsi vagyok, hogy ez a rózsavizes olajos micellás víz mit tud. Be fogok róla számolni. Lányok, fiúk, ennyi volt ez a Rossmann kicsit karácsonyi különkiadás, mármint ami az ajándékokat illeti. Én remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, kaptatok ötleteket, most tényleg nagyon nagy akciók vannak, és ha még a Rossmannos 10%-os kupont is beváltjátok, hogyha van Rossmann törzskártyátok, akkor aztán meg pláne megéri, szerintem nagyon-nagyon jó dolgokat sikerült zsákmányolnom, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel a csatornámra, ha még eddig nem tettétek meg, és nyomjátok be mindenképpen azt a kis csengőt, mert tudjátok, na, hát akkor kaptok értesítést, hogyha új videót töltök föl. Legyetek jók, és jó hétvégét, sziasztok! Segítesz csomagolni? Igen? Na, hát egész jó haladunk, nem? Na, majd megmutatom a végeredményt. Hello! Gyönyörűség! Sikerült mindent bepakolnom, már részben azért előre dolgoztam, úgyhogy itt bújnak mindenféle ajándékok. Stílusosan nézzétek meg, hogy még olyan papírban is van, hogy hangjegyes. Felcímkézben, névre szólóan mindenkinek. Ezek mind a barátaim, növendékeim, és ezek általában 90%-ban mind gyerekeknek. Itt vannak a mesekönyvek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy elég gazdag Jézuska. Nektek is nagyon szép készülődést kívánok. Sziasztok!